Dusty, ezúttal pedig a Seitokai Yakuindomóról fogok nektek nagyon röviden beszélni, ami egy 2010-ben indult komédia anime. Szeretném felhívni azoknak a figyelmét, akik nem szeretik a pervers poénokat, hogy ne nézzétek tovább ezt a videót, mert ez nem nektek készült. Főhősünk, Tsuda Takatoshi éppen most indul el új iskolájába, hogy megkezdje a gimnazista tanulmányai első évét. Érdekességképpen ebbe a suliba régen csak lányok járhattak, ettől az évtől viszont fiúk is jelentkezhetnek, így a lányok száma az elég sok. A diáktanács azonban rögtön kiszúrja, hogy rosszul áll a nyakkendője és megállítják. Egy rövid beszélgetés után gyakorlatilag nem megkérik, hanem belekényszerítik, hogy legyen a diáktanács tagja, és gyakorlatilag innen indul az anime, de ennyiről van szó, de nem is lenne érdekes az anime, ha nem lennének érdekesek a karakterek, és mivel sem a sztoriról, sem a zenékről nem lehet sokat beszélni, mivel nincs történet és a zenék azok elég átlagosak, ezért egybe fogom elmondani az egészet, így kategóriák nélkül. Itt a videó elején szeretném elmondani, hogy az animének gyakorlatilag egyetlen erős pontja van, az pedig a nagyszerű komédia. Kevés olyan másik anime van, ami ennyiszer és ennyire meg tudtak nevettetni. Az animében 99%-ban csak pervers poénok vannak, de valahogy sosem éreztem igazán fárasztónak őket. A második évadra már talán azt tudom mondani, hogy kicsit gyengült a színvonal, de még akkor is nagyon-nagyon sokszor meg tudott mosolyogtatni az anime, szóval ez így nagyon-nagyon jó. Az anime egyébként sosem próbálja magát komolyan venni, szóval nincsenek ilyen hirtelen jött feleslegesen beleerőltetett komoly sztorivonalak. És igazából ennyit tudok elmondani az animéről. Sok jó, pervers poén van benne, amik megnevettetnek és megmosolyogtatnak. A karakterek nagyon-nagyon szerethetőek, mindegyiknek megvan a maga egyénisége, és olyan abszurd szituációk vannak benne, hogy egyszerűen nem tudok mit tenni, csak mosolyogni és nevetni. Nagyon nehéz úgy eladni egy animét, persze, hogy egyetlen erős pontja van, de ez az anime éppen erről szól. Ez az egyetlen dolog, amiben jónak kellett lenni, és ezt tényleg jól is csinálja. De ez is csak egy olyan dolog, hogy ezt akkor fogjátok látni igazán, hogyha látjátok is. Egy hasznos tanácsot azért adnék ehhez az animéhez, mert ha sok részt próbáltok nézni egymás után, akkor lehet, hogy fárasztóak lesznek a poénok, mivel elég sűrűn vannak. És mivel a témájuk az nyilván mindig ugyanaz, perversség, meg stb., ezért valószínű, hogy az lépne érvénybe, hogy a jóból is megárt a sok. De ha csak néhány részt néztek meg egyszer, akkor valószínű ti is nagyon élvezni fogjátok, pláne ha szeretitek a jó komédiát. És ez egy jó komédia. Az anime egyébként 2 évados, de gyakorlatilag 3, mert annyi ovája van, hogy ez kitesz kompletten egy évadot. Tehát azt hiszem, hogy eddig legalább 10 vagy 11 ovarész jelent meg. Szóval az már majdnem egy évad. És még mindig nincs vége, még mindig adnak ki belőle ovákat. Igaz, hogy nagyon nagy időközönként, de adnak. Azért is értékelem nagyon ezt az animét, mert nem tudom elégszer hangsúlyozni, hogy képes volt nem csak megmosolyogtatni, hanem megnevetetni is. Nem egyszer, nem kétszer, hanem számtalanszor. Ezt nagyon-nagyon kevés anime ért el nálam, hiába voltak azok is komédiák. Szóval tényleg, aki szereti a komédiákat, nem tudom elégszer hangsúlyozni, az nézzem meg, ha még nem láttam, mert biztos vagyok benne, hogy nem fog csalódni. Igen, már is elérkeztünk a videó végére, mert igazából minden fontos dolgot elmondtam az animével kapcsolatban többször is. Szóval akinek ennyiből nem kelti fel az érdeklődését az anime, az valószínű, ha órákig beszélnék róla, sem keltené fel. Úgyhogy, ha egy kicsit is szimpatikus ez az anime, akkor kezdjétek el nézni, higgyétek el, hogy nem fogjátok megbánni. Ha szeretitek a jó poént, és szeretitek a pervers poénokat. Na, minden esetre a következő videóig sziasztok!